Music FM összehoz minket. 845. Akkor most sorban? Sorban 89. Music FM összehoz minket. De szívem, komolyan mondom. Itt vagy, gratulálok! Ne csinálj! Nem hiszem. És akkor elmondom, mit érted? Nem, gratulálok, hát egy bőrökkel megkapják Bálintó Szondra. A Sziget Kártó jó voltából, gratulálok neked, tényleg. Ó, köszönöm szépen, Kuki, hát most boldogát tette engem is, és kislányomat is. Jó van. Az a keresem a neted lebeszélni fogsz Nori, a váradáson kívül leted le, jó? Nem tettem le, köszönöm szépen, Kuki. Igazán is még voltál ez ügyes. Velém is van egy kis OMI, egy cheerleader, ezt nagyon-nagyon szeretem. Mikor még egyszer hangsúlyozom, hogy ma kivételesen 21 óraig élő kívánságműsor. Gyors dal, lassú. Szerelmes üzeneted van? Hívd Kukit a 0672 895 895-ös telefonszám. Döntsd el te, hogy mit hallgatunk. Motivation, and solution is my